Figyeljetek ide, a Tibi írt egy levelet. Föl kéne olvasom. Jó. Csak nem tudom beszélni utána. Szerintem előbb, mert utána azt már nem hallgatja meg senki. Ez igaz, ez igaz. Olvasd először, mert utána... A Laci után nem hallgatja meg senki. Gyerekek, Gabi, adjátok abba. Ma bajtuk rég, rád. Na, akkor Lepke, te kezded, jó? A hiányzó. Vadász Tibi írt egy e-mailt a Lepkének. Ja, te meg nem tudsz olvasni, adod a... Olvasni tudok? Mert nem mondták, hogy hagytak. Na, Figyeljetek! Kedves Nagy Tibi barátom küldött egy e-mailt, amit meg kell, hogy olvassak föl. Hát ezt a Lacinak kéne, de... Szemüveget kapják fel. Na, akkor kezdem, jó? Elsősorban boldog új évet kívánok mindenkinek. Ja, kedves sportársak, vasárnapi fiúk. Igen. Elsősorban boldog új évet kívánok mindenkinek. Nehezen szoktam levelet írni, de most a diszkusz hernia kényszerített. Orosz Pisti tudja mi az, ha nem, az még jobb. Az év összes rosszapi rangadóján azoknak felemelő és lesújtó történéseit sikerült átélnem. Ennek nagyon örülök, és köszönöm nektek a lehetőséget, hogy együtt sportolhattunk. Ez nem egy gyászidő. Akik nem mindig osztoztak örömömben, valami miatt, boka, sípcsont, tér, stb. Amit minden szándékosság nélkül okoztam, bocs. Nagybetűvel. Talán a sors fintorojban nem vehettem ki részem az ünnepi mérkőzésből, amit rendkívül sajnálok. Még jobban sajnálom, hogy a hagyományos évzáró bankett sziporkázó hangulatát is nélkülöznöm kell, de bízom benne, hogy 2015-ben innen folytatjuk. Bújjék, hajrá fiúk! Ennyi? Azt hittem ír van. Bárcsak a Laci lenne ilyen gyors. Azt nem ír is van. Igen, utána egy... Na most jön a Laci. Az is rövid lesz. Mazsi, 2-3 oldalt nem tétnél szét. Most megjelenem. Lacikám, mi a véleményed erről az igazságos arcú farasz gyerekről? Nagyon rendes. Nem azon rossz, a Mazsira gondoltam. Ilyen rendes asszony is, és téged még mindig elvisel. Hát, én egy szíves. Csendet szeretem. No, Figyelmet szeretne, mester. kis intermező után elnök úr engedélyedel megtartanám a szokásos évvégi összefoglalót, amiben hát először is kifejezni, hogy igen nagy része van Fefének, aki egész évben nagyon korrektül, nagyon következetesen, nagyon lelkiismeretesen vezette, úgyhogy Feri, köszönjük szépen neked az egész évest, hogy kis statisztikánk összeálljon. Elérkeztünk megint ez az év végéhez, ugye ez az év vége ez egy érdekes időpont, mert születésnap az ugye mindenkinek van egy az életében, akkor tudjuk, hogy öregettünk egy évet. Az év vége, az amikor így összejövünk és együtt vagyunk ilyen szép számmal, az azt jelenti, hogy megint eltelt egy év, egy egész évet be tudtunk zárni, nem csak születésnapot, egy egész évet. Ez nagy öröm, mert azért a koros kis brigádunkban, kis csapatunkban már azért jó dolog így együtt összejönni a szilveszter napján, az év végét együtt elbúcsúzni, azért megköszönteni, és annak reményében zárjuk ezt, vagy a jövő esztendő hasonlóan jól, egészségesen és hát ilyen sportsikerekben gazdagon fog telni. Kicsit kaotikusabb volt az egy esztendő, tavaly sokkal több mindent tudtam mesélni, sokkal több programot csináltunk, mint hogyha egy kicsit ez az év leült volna, kevésbé jöttek össze azok a nyári programok, vagy a téli évvégi kis kirándulások, együttlétek. Ettől függetlenül azt hiszem, hogy maga ez a vasárnapi sportolás, vasárnapi foci elérte a célját. Olvastam a sportban valahol, és igen fel voltam háborodva, mert valamelyik egyesületnél, valahol vidéki csapatnál megjelent egy cikk, valószínűleg jó volt a szponzoráció, jó volt a sajtója annak a kis egyesületnek, ott valami 25 évről beszéltek, hogy 25 éve működik, minden héten összejönnek, ha esik, ha fúj. És akkor gondolkoztam, hogy nekünk is kéne valamit keresni, ezt is meg lehet említeni, mert a Sárleti Karcsit most megkérdezem, akkor el fogja mondani talán, mond egy dátumot, hogy 70-es évek mikorától kezdődött ez a... 69. Tessék, körülbelül jól emlékeztem, bár akkor még teljesen egy kis pöcsös gyerek voltam, de hát 69 az nem ma volt.
az nem ma volt, és 69 óta megörökölve, ugye most már jó pár hiányzott, talán Karcsi bácsi a dohányi ennek a történetnek, és a Szélesi Ernő korához képest elég fiatalon bele tudott ebbe a történetbe már szállni, és már ő valóban tejfesztály. Igen, aztán mondanám a sorrendet, igen, persze, nyilvánvalóan az Ódor Gyuri, a Ricsely Gabi, akik ugye előkerültek, és akkor gyorsan csatlakoztak ahhoz az akkori elkezdődő, tehát a Karcsi bácsit azért említettem meg a Karcsit, mert ő az, aki valóban az első kezdetek óta ebben a vasárban az első perctől kezdve benne volt, és aztán szépen csatlakoztak hozzá. Ez egy olyan hagyomány, ami tényleg említésre méltó. Azért is, mert azért, aki vasárnap reggel fölkel és focizik egyet, gondol egy nagyot, és van itt azért már, vannak itt a dohánynak, ugye, hát a Sella szépen bemutorkált, most besántikált ebbe a beszélgetésbe. Örülök, hogy itt vagy, Laci, köszönöm szépen, hogy megtisztelted. Ugye ők már a 70 fölött vannak. Javarészt már a 60 évet is eltoltuk, és nagyon sokan közel vagyunk a 60-hoz, vagy az 50 fölötti. Ez már az a kor, amikor a labdarúgásból már nem a csoda történik, hanem az egészségünkért, a társaságért, a hangulatért jövünk össze, és ez minden elismerés, és azt hiszem egymásnak nyugodtan gratulálhatunk, mert aki bevállalja, és vasárnap reggel föl kell a meleg ágyból, és lejön ide vagy focizni, vagy állni, de mégiscsak lejön és teszi a dolgát, az egy nagyon jó hagyomány. És azért jövünk ide, a foci az egy dolog, ugye az a szerelmünk, az a mindenünk, de hát egymásra is kíváncsiak vagyunk, és alig várjuk, hogy jó össze tudjunk veszni, vagy egy siker, vagy egy jó megoldást tudjunk még örülni, emlékezetekből előjönnek a régi dolgok. És hát ezt tesszük, most mondom, most már nagyon-nagyon kérjem számolni, most nem akarok matematikával foglalkozni, mert nem megy, de igen, de már ez lassan sok-sok éve történik ez. Úgy, hogy azért én, aki nem igen szerettem, amikor a fiatalok megelőztek, elvették a labdát, most már mindegy, de akkor sem szerettem, viszont annál nagyobb öröm nincsen, hogy itt most már unokák, gyermekek játszanak velünk együtt. És ez azért fontos, mert ha most megtanulják azt, hogy eljövünk és jönnek, és szívesen jönnek, amikor engedi az aktív sportolásuk, persze nem jönnek minden vasárnap, hiszen szerencsére elfogadtságok a sportolnak meccselnek hétvégeként, de amikor itt rájönnek és itt azért mutatják azt, hogy ők is vállalják, felkelnek, jönnek focizni, és ez is példaértékű, és maradjatok is ezen a dolgon. Tehát nagyon jó, hogy itt már fiúk, unokák, gyermekek és unokák, nekem 2 lányom van. Unokák jönnek, és bevállalják és játszanak, úgyhogy nektek is elismerés, azért is minél többször tegyétek meg, ne törődjetek fel, hogy az bénbuzik veszekednek, ne törődjetek vele, hogy nekünk már más a ritmusunk, másén vagyunk már bekötve, de nektek a játék és a foci szeretete és az együttlétnek a hagyomány megőrzése, hagyománynak a folytatásának a szerepe, az mindenféleképpen rátok hárul, és bízunk benne, hogy ez folytatódni is fog, hiszen örökké mi sem fogjuk ezt tudni csinálni. Ami... Igen. Megpróbáltam megfogalmazni ennek a kis vasárnapi történetnek a lényegét. Van egy komoly statisztikánk, van ebből egy dolog hiányzik, igyekszem rövid lenni, és tényleg csak a lényeget fogom próbálni ebből kimondani, de hát mégiscsak dolgoztunk itt egy éven keresztül. Egyetlen statisztika hiányzik ebből, amit nem tudtam összegezni, hogy a kártyásoknál kivégzett első, második, harmadik helyen. Kinek van több a zsebében. Én kieső van. Több a zsebében, de bízom benne, hogy mindenki megelégedéssel töltötte az esztendőt, az évet, és ott is a dolgot kiegyenlítődik, mint ahogy a játékban is kiegyenlítődött történet. 52 hétből áll ez a dolog, és 52 alkalommal, hát ugye barátunk Nagy Tibi, aki ezt írásban jelezte, ma először és idén egy alkalommal hiányzott, 52-szer jött, tehát ez azt hiszem, hogy minden magáért beszél, de ugyanúgy elismerésre mért a Szélesi Ernő 48, Ricsely Gabi 50-szeres részvétele, és a Szélesi Ernő és az Ódor Gyuri 48-48-szoros részvétele. Azért az 4-szer hiányzik csak egy évben. Ez azt gondolom, az első 3 évnek a szereplésében. 20-25 évet. Szerintem már jobb. Csináltunk nem beszéltük meg, ez éven talán majd jövőre érdemes azt ezzel foglalkozni. Került egy olyan lista is, amit én bátorkodtam megcsinálni, kerestem, hogy férnék bele valahogy a dobogóra, próbálkoztam összegyúrni, néztem, osztottam, szoroztam, százalékot számoltam, mindent belevettem, de szerencsére nem kellett magam javára hajtani ezt a dolgot. Százalékosan a harmadik helyen térte el, csak azt vettem figyelembe, aki a felénél 26 plusz 1-szer volt, ugye, már az 50
53 alkalom, tehát azt tettem csak alapul, ne keresse más, aki 100%-os volt, mint Budai Attila, aki 4-szer volt és 4-szer nyert, tehát ott is. Tehát az egész kevés. Lehet, hogy otthon többet mondtál, na mindegy. Most elszóltam magam, de. Tehát a harmadik 51,85% a Sáradi Karcsi végzett a 36-os részvétellel volt. Második a Györgyi István lett 52,27%-kal, 44 alkalommal szerepelt. És az első helyre a Risejt 2 Gábor, vagyis a Gabika került az első helyre 57,14%-kal a dologban. Ez egy olyan mutató, ami azt is mutatja, hogy azért ez alapján. De ezt nem díjazzuk, erre nem volt külön megbeszélés, ez csak egy olyan számítás, hogy még egyszer mondom, én magamnak találtam ki, de végül sikerült kihúzni magamat. Na, ez a második statisztika, legtöbbet kell százalékos. Akkor elérkezünk a góllövőkhöz, ami szűkös lett egy kicsit, hiszen szerencsére nyáron nem voltak 8 gólosok, vagy 9 gólosok, ezért csak igazából a harmadik helyre érve egy játékos 10 góllal lehetett harmadiknak lenni. Ennek a nevét nem mondom ki, mert nem érdemes, szóra se érdemes. A második helyre érkezett a tavalyi gólkirályunk, akinek azért ezután nyugodtan lehet gratulálni, 11 góllal, ez az Imre Zoli lett, aki 36 szót. Jó, attól nekem köszönjük. Mai gólja benne van? Kinek? És a gólkirályságon 3-an tudtak osztozni, hát nem túl nagy gólszámmal, de azért elismerés mindenféleképpen 12 góllal a Lénárd László, a Risejt 2 Gábor, a Gabika és a Györgyi István. Azért, hogy fotballistákról van szó, gondolom, hogy egy emlék, ezt majd levehetitek, Lassika, ezt tett föl majd a polcra, és ez emlékeztessen arra, hogy ezt szeretnél. Pista, gyere már ide, nézzél! És akkor Györgyi Pista nem van, nincs nagyon messze, hogy megyek hozzá közösen. Emlékeztessen alapban mindig erre a híres sikercéljára. Laci, egy kérésem, hogy a 3 gólő álljon, az egy kicsit össze, és vegyék át közben. Hadd esek túl rajta már megint, az én időmet ropott van meg. Azt mondják, hogy sokat beszéltem. Én csak azt kértem, hogy álljanak oda 3-an, hogy együtt össze... Pista létszeres álljál fel, Gabik álljanak fel. Feri szeretné fölvenni. Hát ugye egyszer legyenek együtt is. Köszönöm szépen. Kicsit vagy nagy? Lehet. Köszönöm. Gabi, ezt otthon tedd ki, hogy láss az apát, hogy Rohagy meg, nem elég a pénzem, elnyerednék a családomat. Ne menjen el, Gabi se menjen el, mert... Valaki több díjat? Több díjat, igen, ez valaki halmozza. A pénzemet elnyerik, az meg a gyerekem ellenem, hogy még fel is lázítja. Ez keserű. Éves volt készül. Orlandor, Jankó is, Pápa is. Ha Isten lenézett, azt mondja, nézed a rohadt, ez nem is pupos, hát nem tapasztal. Egy két puppal nem de mondtam, haladjatok is, mert csak az időt raboljuk vele. Elérkeztünk a végéhez, ami a statisztika alapján, és a számok azért nem hazudnak, a legtöbb pontot szerző, tehát a legtöbb győzelem vagy döntetlenben a vitét alatt a harmadik helyre 44 játékkal 69 pontot szerezve Györgyi István érkezett. Második hely megosztva kerül a Szélesi Ede. 48 játékból, igen, 48 játékból 74 pontot szerzett Risej, de egy Gábor, hogy nem mindig a Gabika kerüljön a sorra, Risej Gabi, az idősebb. Szintén 74 pontban 50 játékból, mint már említettem előtte, már megtapsoltuk őket. Látszik, hogy aki sokat volt, az sok pontot gyűjtött. És akkor zárásképpen csak e-mailben, illetve levél által, Laci által felolvasott köszönő, vagy megköszönő, vagy köszöntő levelét olvassa talán a legtöbbet fejlődő. De távol létében nem akarok rá sok jót mondani, mert nem a távol létében vagy sem. Igen. Nagy Tibi lett, aki minden alkalommal itt volt, ugye 52-szer volt és 80 pontot szerzett, és bebizonyította azt, hogy a
akár utolsóban is lehetnek az első, úgyhogy a távollétén is megtapsolhatjuk a Tibit. Azt hiszem, hát ő annyi a különbség, ugye most nem fogom tudni neki átadni, mert nincs itt. Ő egy nagyobb labdával megköszönve ezt a nagyobb labdát feltenni. Azért nem vettem 5-ös focit neki, mert úgyse játszik vele. Tehát ez a polcon pont el fog férni, és meg fog felelni. Neki át fogjuk adni, azt hiszem, meg lesz a módja rá, módot találunk jövőre, hogy megkapja. Minden más, akit még érdekel a saját teljesítménye, itt van a statisztika, kigyűjtöttem, kimásoltam, kinyomtattam, inkább így mondanám, kinyomtattam a Pepe statisztikáján. Igen, azok is megvannak. Legjobb kapus. Úgyhogy azt hiszem, hogy ez az esztendő is. Azért a létszám, hát 19-en voltunk 50-nél több, 50%-nál többször. 19-en jelentek meg 50-nél többször. Azért egy 20-as szám az azért vette, az egy létező szám. Igen, a Örvi Domi arcolná itt a legnagyobb visszatérőt. Az év legnagyobb, a kelleneszi legnagyobb. De a legsúlyosabb mindenki. Laci, legközelebb akkor jöjjön, mint a hélius tütös. Van itt azért jó kívánság, bőségesen. Én is azzal zárnám, én is azzal fejezném be, megköszönöm az egész évet valamennyiünk nevében, megköszönöm az elnökségnek, az elnök úrnak és az elnökségnek azt a lehetőséget, hogy biztosítsák és megteremtik a feltételt hozzá. Amiről nem tehetnek, azt ne vessük a szemünkre, tehát hogy most nem mehetünk a műfűre, az nem, annak semmi köze nincs a elnökséghez, az egy büdös parasztnak, vagy egy olyan embernek a döntése, olyan embernek a döntése, aki, majd a végén, igen, köszönöm szépen, az a döntése, tehát ezt ne vegyük, az viszont igen, hogy évről évre minden vasárnap lehetőségünk van arra, hogy itt ezt a sportolást, ezt a vasárnapi foci tevékenységet folytatni tudjuk. Ez az elnökségnek, elnök úrnak és az elnökségnek külön köszönet. Zárásképpen pedig mindenkinek köszönet, és mindenkinek nagyon-nagyon jó mulatást az éjszakára, kevés kisebb berúgásokkal, és a jövő esztendőre pedig hát jó egészséget, sok sikert mind a magánéletben, mind itt a pályán, és akár még a vasárnapi sportban is. Mindenkinek köszönjük szépen valamennyien, tehát nem én köszönöm, valamennyien köszönjük valamennyiünknek azt, hogy ezt meg tudtuk tenni. Köszönöm, hogy elmondtuk, Figyeljetek, most jó. Nem szeretem sokat beszélni, de igen, nem is tudok itt. Utoljára is szeretnénk a vasárnapiakban a Janit felköszönteni, és amilyen hatalmas Jánosnak rendezett itt a társaságnak. Lássuk, mit kaptál, Janikám? Hát ne viccelj, Janák. Mutasd meg itt a sok nincstelennek. Nézzük már meg. Hopp, Sivász Rekár, 12 év. Vigyázz, ne a Luszki nem megy! Hát utoljára szólt, mondtam én ezt nem! Ne ülj közel az oroszhoz! Nem. Az haza kell, az haza kell. Az haza kell. Hát ezért nem szeretem azt a babot. Köszönöm. Haza kell, és akkor Laci! Még esetlegesen utolagos államokat köszöntöttünk múlt héten. Nicsi, azt szerettem volna az előbb mondani. Ne a Karcsi, ne a Kelleneszti. Írjon az önkormányzatnak. Én megszerveztettem és feltettem. Mindenki fizet. És aláírjon mindenki, hogy mi az a tömegsport támogatásom kell. És olyan nem kell, aki a vezetőségben vagy papíron szerepel. Akinek a neve szerepel a vezetőségben vagy kutatják, azok ne írják alá, olyanok arányát, akik és az, hogy ide járunk közel 40 éve, minden vasárnap. Hányan múltuk itt nektek? 20? Ez nem volt az internet, ezt nem is csináltam. Mindenki rá 24 kell, ez teljesen jó.